A nagy szeretettel köszöntök mindenkit, Barcelonában vagyunk, ez a Jolla stand, és itt van a kezemben a Jolla telefon, az első friss Jolla telefon, amit Kickstarteren indítottak el. 10 000 megrendelés érkezett már rá, de akik megrendelték, azok hát a nyáron kezdik el megkapni, és valószínűleg szeptemberig kiszállítják nekik a készülékeket. Ez azért egy magas szám, mert ez egy 650 eurós telefon. Ahhoz képest viszont, hogyha a hardware-t nézzük, akkor viszonylag egyszerű. Egy Dimensity 7100 van benne, hát kapásból az alapkiszerelés 8 GB RAM és 256 GB belső tárhelyet tartalmaz, de van ugye 12 GB RAM-os verzió is, egy kicsivel drágábbért. És ez egy relatív vékony, kifejezetten kisméretű 6,3 hüvelykes Full HD kijelzővel, AMOLED kijelzővel rendelkező telefon, aminek a hátulján 2 darab Sony kamera van, egy normális, egy ultraszéles, és az előlapon is egy Sony kamerát láttok. A dolognak az egyik lényeges aspektusa, hogy a hátlap így leszedhető, és akkor lehet cserélni házilag az akkumulátort, és ha megnézitek, akkor itt van egy pogópines csatlakozó, ami arra van, hogy bárki, illetve aki akar, az gyárthat olyan hátlapot, amin ez a pogópin ki van használva, és akkor különböző funkciókat lehet a hátlapba beletenni, például vezeték nélküli töltést, ami gyárilag nincs benne, vagy ledes kijelzőt a hátlapra, tehát itt csak a fantázia szab határt ennek, szóval ezen a pogópinen keresztül kommunikálnak a dolgok. Úgyhogy ezt tudja a telefon, egy 5300 mAh akkumulátor van benne. Ez még egy prototípus, ami azt jelenti, hogy nem tökéletes az összeszerelési minősége. Egyelőre 9 darab működő prototípus van a Jollánál is magánál, szóval még nagyon a kezdeti fázis vannak, de már ugye van egy szoftverünk, és akkor ezt egy kicsit jobban megmutogatnám. Ez egy Sailfish OS, ami ugye egy Linux alapú szoftver, és az a lényege, hogy ugye itt látjátok most az alkalmazás váltóban bemutatva, hogy van egy főképernyő, ami mindig az értesítéseket és az éppen futó alkalmazásokat mutatja. Ha bemegyünk egy alkalmazásba, akkor ugye az természetesen használható, és ugye itt az oldalsó irányba át lehet menni másik kijelzőkre, illetve, ami még jó pofa benne, hogy úgy alakították ki az alkalmazást, hogy minden funkciót gyakorlatilag középen is el tudsz érni. Tehát, hogyha mondjuk ki akarsz jelölni képeket így, és utána akarsz velük valamit csinálni, akkor elég így lehúznod a kijelzőt, és már is feljön az a hamburger menü, ami egyébként ugye ezen a gombon is feljönne. Szóval, hogy alapvetően az egész rendszer úgy van kialakítva, hogy te könnyen tudjad használni anélkül is a telefont, hogy az ujjadnak föl kéne állandóan szaladgálnia, mert a legtöbb funkció közép lerelhető. Ugye, hogyha oldalra kimegyünk, akkor mindig van az alkalmazásváltó, meg a notifikációk, arról pedig bejönnek az alkalmazások, és ha már az alkalmazásokról beszélünk, akkor mondjuk el, hogy Android kompatibilisek, vagy Android kompatibilis a Sailfish, ami azt jelenti, hogy bármilyen androidos alkalmazást tud futtatni. Ezek ugye APK-ban is telepíthetőek, de van az Aurora Store, és az Aurora Store-ból, ami gyakorlatilag a Google Play Store-nak kvázi a tükrözése, bármilyen Google Android alkalmazásra lehet tölteni, és ez futni fog a telefonon, tehát nem kell különösebben trükközni érte. Viszont vannak azért korlátozások, mert ez egy microG alapú megoldás, ami azt jelenti, hogy a mobil fizetés például nem működik egyelőre, illetve az Android Autóról is le kell mondani. Tehát van pár olyan Google szolgáltatás, amit egy androidos telefonon tudsz használni, de a Jollánál nem. De azt mondják, hogy ezekkel tisztában vannak, és hát igazából igyekeznek dolgozni azon, hogy ezek is megoldódjanak. Úgyhogy ez a Jolla telefon, egy kompakt, apró, és nagyon biztonságos készülék, már csak azért is, mert itt van oldalt egy gomb, ami egy csúszka, és ezt be tudod programozni arra, hogy ha elhúzod a csúszkát, akkor milyen funkciókat tiltson le a készülék, tehát például egy ilyen csúszka nyomással le tudod tiltani a kamerát, és akkor semmilyen alkalmazás nem fér hozzá, vagy le tudod tiltani a mikrofont, és akkor sem fér hozzá semmilyen alkalmazás. Itt van egy újleveletolvasó a másik oldalon, ebben nincsen semmi különös, és amit hát ugye nyilván a legfontosabb, és tudni kell az egész készülékről, hogy ezt Finnországban szerelik össze. Nyilván az alkatrészek jönnek a MediaTek-től, a Sony-tól, meg az akkumulátor is ugye tajvani vagy japán, de az összeszerelés maga Finnországban történik, és a szoftvernek a feltöltése is akkor történik, amikor az összeszerelés, tehát Finnországban van a szoftverezése a készüléknek, és gyakorlatilag az egyetlen olyan telefon a piacon jelenleg, ami európai szoftverrel, európai összeszereléssel fog készülni, és hát éppen ezért ezt a készüléket elsősorban B2B szegmensbe kezdik el értékesíteni, és a konzumer szegmens az egy ilyen kvázi picit másodlagos,
mert az egy sokkal nagyobb infrastruktúrát és mögöttes supportot kell kiépíteni, tehát egyelőre a végfelhasználók vagy a standard end userek azok alapvetően úgy tudják megkapni ezt a készüléket, hogy online megrendelik a Jollától, nem lesznek boltok egyelőre, nem lesznek az operátori kínálatban, tehát hogy ez tényleg egy relatív különleges eszköz, ami hát ilyen vállalati felhasználásra szól annak érdekében, hogy ezeket a biztonsági dolgokat lehessen szavatolni. És még egy dolgot hadd mondjak, hogy ugye kérdeztük, hogy szoftveresítésre mi újság, és azt mondták, hogy az előző 2013-as Jolla font is 7-8 éven keresztül támogatták szoftveresen, úgyhogy minimum ennyit fognak ígérni erre a Jollára is. Szóval, nagyon röviden, ami nem is volt annyira rövid, ezt kell tudnatok a Jolla telefonról. Ha hasonló barcelonai információkra vágytok, és még nem vagytok feliratkozva, akkor nyomjátok meg a gombokat. Egyébként pedig mindenkinek nagyon szépen köszönöm a figyelmet, találkozunk nagyon hamarosan, sziasztok!